prajem. Oznamujeme vám, vážení občania, že firma Borbély bude zajtra pred zdravotným strediskom predávať dámsky, pánsky textil a obuv za výhodné ceny. Jó napot kívánok! Tudatjuk a tisztelt lakossággal, hogy holnap 8 órától a Borbély Társaság fog árusítani az egészségügyi központ előtt férfi és női textil és cipőárut kedvező áron. Opakujem hlásenie. Oznamujeme vám, vážení občania, že firma Borbély bude zajtra pred zdravotným strediskom predávať dámsky, pánsky textil a obuv za výhodné ceny. Megismétlem az értesítést. Tudatjuk a tisztelt lakossággal, hogy holnap 8 órától a Borbély Társaság fog árusítani az egészségügyi központ előtt férfi és női textil és cipőárut kedvező áron. Ďakujem za pozornosť. Köszönöm a figyelmüket!